Nem fogok futatni egy Benelli Adivát. Ez egy Benelli Adiva 105 köbcentis tegyütemű légfűtéses motor, piacsó blokkal van szerelve, haverom körbejárja a kamerával. Ez egy ezüst kékmetál színű, elő-hátul tárcsafékes, hűtött tárcsák vannak rajta, egy szimpla tárcsás elő-hátul, de azért meg lehet vele állni. Ebből a motorból jelen pillanatban az országban két fajtát gyártottak, a BMW C1-et és a Benelli Adivát. A BMW C1-et biztos láttátok, az egy bukókövetes motor, annyiban különbözik, hogy nincsen hátsó doboza, hanem egy faroknyúlvány van, amire a második ember is ráül. Ami elég hülyén néz ki. Elég hülyén néz ki. Azért vettek ezt a motort le, szeretném bemutatni, ez egy nagyon elismert motor, de sokan nem ismerik, mivel nincsen belőle a magyar piacon, nagyon keveset állt az utakon forgalomba. Beindítjuk a motorját, Ami gyönyörűen jár. ráadjuk a gyújtást, van rajta egy fordulatszámérő, egy üzemanyag szintjelző, olajnyomás, intelligens komputeres, rádió van benne, ami nem minden motorban látható. Az biztos. Beindítjuk a motor, beindítjuk a motor, földre, Automata szivató elindult. itt vannak a féklámpái, tudtalantak hátulra, beültem a féket. Erre pályába! Beültem a féklámpa. Ja. Motor megszavaztunk vészcsillagóval felszerelt motorkerékpár, ablaksorgóval. Jelen pillanatban rádió itt van a hangszóró benne, szivagyújtós töltő található meg benne. Itt van a rádiója, itt van a rádió beszerelve. Lenyitható tetős motorkerékpár, Cabrio! Kérem szépen, Cabrio! Látom, hogy nyílik le, jó? Elfordítatom a kulcsot, megnyitom a hátsó dobozát, és egy mozdulattal a kifújjamban fölvelem a tetőt, és így belehajtom. Ahogy belehajtottam a tetőt, betudtam a motor, már egy nyitott motorkerékpár lett belőle, ami kényelmesen járni tudunk utazni két személlyel. Viszont ha jön a fejünkre az eső, a bukóra jön az eső, akkor fogom meg, ahogy kinyitjam a dobozt, hoppá, nyújtjam, és már hallgatom is vissza a tetőt, és akkor már gyorsan bújjak be a motorba, így, és nem állik a bukó a fejem. Visszahajtom a dobozát, és akkor mit mondják, hogy Lecikám róla el? A ülésfűtés nem mondtad. Ülésfűtés van benne. Ami nem sok motorban van. Ami nem sok motorban van, igen. Úgyhogy ez a Benelli Adiva. Oldalsztenderen is föl lehet tenni a motort. Egy által mozdulattal lehajtod. Egy oldalsztendert lehajtod. A motor oldalsztenderen van. Jelen pillanatban a fogyasztás olyan 4 liter körül van, mivel elég nagy testű motor. Igen, elég nagy testű motor. Fogyasztása 4 liter, de azért mindig megéri, mert nem ázol rajta, nem tázol. És praktikus. 2 személyre van vizsgáztatva, tehát 2 személy is lehet rajta könnyen. Mit mondják még, Recikám? Hát, hogy már következő videóban is fogjuk tesztelni. De a következőre teszteljük, hogy milyen a verde, jó? Köszönjük szépen a figyelmeteket! Ez volt a Molnár és Gönci videója. A sisakosok. A Szevasztok. fekete sapkások! Nem mindegy. Szevasztok.